egy gyönyörű napot töltöttünk el a Tiszán, Hodula Tamással. Sziasztok! Hát igen, egy nagyon-nagyon sikeres napot zártunk. Tehát parádés volt az idő, és próbáltunk a balinra meg a kövesre horgászni. Balint is fogtunk, bár a matuzsálemeket, ahogy megszoktam, magamtól nem sikerült megfogni, de kövesbe azt hiszem, hogy elég jót horgáztunk különböző csalikkal, én UL pecával, és hát szerencsém volt egész napot eltölt ebben a gyönyörű szép Finva hajóba, amiben hárman horgáztunk egész nap, és hát nagyon kényelmes volt, rohangáztunk, fárasztottunk, úgyhogy nagyon-nagyon élveztem a pecát. Kellemes csalódás volt, nekem plastik hajom van, az alumínium hajó, ez nagyon-nagyon megtetszett, úgyhogy tényleg élvezett volt vele száguldozni, és egész nap én voltam a pilóta, úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget. Hát én nagyon szépen köszönöm a fiúknak, hogy horgászhattam velük, és remélem, hogy valahol meg fogjuk ezt ismételni, bármilyen vízen, és újra horgászhatunk hárman, vagy akár négyen is egy ilyen jó hajóból. Úgyhogy sziasztok! Sziasztok!